Én Takács Gábor vagyok, 54 éves, Budapesten születtem, az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom országgyűlési képviselőjelöltje vagyok a 18-as választókerületben. A legfontosabb problémát azt igényli ez a kerület, hogy miközben sorra gazdasági helyzetek alakulnak ki, ebben a választókerületben a megélhetés egyre nehezebb. Az a véleményem és az a tapasztalatom, hogy az ott élők egyre inkább egy lecsúszott kerületként tartják számon az önmaguk kerületét, és ebben az önkormányzatok és az önkormányzat nem veszik ki rendesen a részét. A választókerületben már körülbelül a harmadik hete folyik egy kampány, egy aláírásgyűjtés, ami azt mutatja, hogy a legnagyobb problémát a környezetben az M0-ásnak a leterheltsége mutatja, annak a déli szektora, amelyik teljes mértékben néha a közlekedést lehetetlenné teszi. Valamint a Dunának a egyre inkább elhanyagolt állapota, mondhatni, hogy az árvízvédelmi szempontok teljesen hiányoznak. A Duna ezen oldala a hárosi Dunaág, illetve a hosszú réti patak árvízvédelmi szempontból teljes mértékben hiányos. A beszélgetések folyamán, amit az utcában, illetve a tereken folytattunk, az mutatkozik, hogy a megélhetés az egyre nehezebb, a bérek egyre gyengébben mutatkoznak meg a vásárlóerőben, és a legfőbb politikai törekvésem az, hogy ebben a választókerületben szűnjön meg a szegénység, legyen mindenkinek élhető környezete, élhetően fenntartható lakása, és hosszú távon tervezhető jövője, illetve a Kádár János terv végrehajtása.